Sziasztok! Ja igen, ez egy PES 2016 videó. És... Hoppá. Bocs, hogyha nem kommentálnak annyit, de... nem vagyok nagyon jól. Tehát... na, nézzük az első ellenfelünket, aki Corinthians lesz. Nem. Most más ellenfelet keresünk magunknak. Nem tudom, legyen a Róma. Következő videóig szavazhatok, hogy ki ellen játszunk. Vagy a Corinthians, vagy a Palmeiras ellen. De most ti döntitek el. Fú. Na, kezdjük akkor. Azaz! Tehát... még egyszer a meccs kezdetéhez visszatérve, én vagyok a Bayern Münchennel, és az ellenfelem most az AS Róma. És most Lewandowski nagyon szépen viszi! Jaj, mit hagyott ki? Na, végre kezdünk játszani. Csak ne adjuk fel. Nehogy feladjuk. Ne, az nagyon rossz. Azaz Jerome Boateng, Xabi Alonso, Mario Götze, hoppá, Götze, Lewandowski, és leszerélni őt Mangolás, hogy kiadni. Maicon, Iturbe, megint Maicon, Dante rámegy Maiconra, de lefutja Maicon Dante, beadja, és... jaj, Zservinyónál volt a labda, most Neuer! És majdnem gólt rúgott az egyik római. Iturbe. Hoppá. Na. Hopp. Mario Götze meglódul, de Mangolás ott van a határban, ezért nem nyugodhatunk meg, de el is veszíti. Mangolás elvette tőle a labdát, és Szczesny rúgja ki. Nem rossz meccs, de Lewandowski megint a labdával. Lewandowski! Gól! Lewandowski, vezetünk! Azaz! Így kell ezt. Ez egy nagyon szép gól volt. Ismerjük be. Na mindegy, inkább meg se szólalok erre a gólra. Nagyon szépen végigvitte, megteremtette magának azt a helyzetet, mint Ádám és Éva a paradicsomban a saját helyüket. Megteremtette. Na mindegy, ennek nem volt semmi értelme. Na, gyerünk! Iturbe, Maicon! Ez az! Szép volt Schweinsteiger. Jó van. De egy kérdés. Schweinsteiger nem a izébe játszik? Hogy is hívják? Ja, nem a Manchesterbe. És Mario Götze elveszi tőle Mangolás. És Totti felé megy a labda, de Nainggolan inkább. Pjanic. És Schweinsteiger elveszi. Götze, de Mangolás elveszi. Maicon. De Rossi. Nainggolan. Gervinho. És Holebász vagy ki a tököm. Gervinho! Dante vagy ki vagy? Igen, Dante, ez mi volt? Úristen! Mit védett? Idézőjelbe védett Dante. Mit védett? Idézőjelbe. Mit védett? Ez a Dante és Neuer, jó van. Itt úr befelé jött volna a labda, és Neuer
Lewandowski fel, aki passzol. Áj, megint Götze felett, de megint az a Mangolan vagy ki. Na, megint az a Holeblad. Gervinho. És Totti felé megy, de Boateng lefutja szépen. Jó van, akkor most egy kicsit passzolgassunk itt hátul. Én mindig ezt a taktikát szoktam alkalmazni, hogyha vezetünk. Na, fél időben 1-0. Szerintem nem is olyan rossz eredmény ez. Na nézzük a második félidőt. Jaj, rosszat nyomtam. Gyerünk. Na, na. És mi ez, Lewandowski? Ojjajjajjaj. Müller, Thomas Müller. Ó, basszus, egyből kellett volna elrúgnom. Valahogy nézzem mindig lent, hogy kinél van a labda, de hogy miért? Lewandowski, ezt már tudom. Azt már tudom, hogy Lewandowski! Oly, mit rugott ez a gyerek? És Maiconnál a labda, de Götzével rajta vagyunk. Hát most már Pjanic, Nainggolan. Nainggolan, Iturbe. Dantéval közeledünk. Dantét lefutja. És Iturbe végigviszi, beadja. És milyen kapufa, Gervinho. Mit fejelt az az ember? Én azt hittem, hogy kivédte Neuer, de szerencsére nem volt szükség rá. Hú. Na, egyelőre megállt a szívem. Na mindegy. Ott vagyunk, de Rossi. Maicon. Pjanic. Már kezdem megtanulni, hogy ki hol van Maicon. Maicon, elvesszük Götzével, és Bernat az egyik jobb hátvéd, nem ő bal hátvéd, na mindegy. A bal hátvédünkkel akkor megyünk, és elpasszolják majdnem, de Totti visszamegy. Nainggolan, Gaetan, nem is tudtam, hogy itt játszik. A Nainggolan, és elvesszük tőle Philipp Lahmmal, és Lewandowski. Elveszik tőle a labdát. De megint visszakerül Philipp Lahmhoz, aki szépen beviszi, és nem tud gólt rúgni. De visszajött Totti a labdáért. De Alonsoval megtámadjuk és el is vesszük. És Thomas Müllerhez nem jut el a labda. De ott van Mangolannál. És megy Iturbe fele, aki át tudja venni, de ott van szerencsére Boateng és Müller. Jó mondta, hogy Boateng, jó van. Most a szíveljük előre. Thomas Müller. És most ott van Lewandowski-nál. Lewandowski egy szép cselek után elküldte a védőjét nyaralni, de nem. De a másik védő megállította. És nagyon rossz a passz Alonsótól. Iturbe. Ó. És még azt mondta, hogy nem fogok sokat kommentálni. Ó. És jó van, az is jó. Bernat. Juan Bernat visszahúzza nagyon szépen Maicon mellett. De erről lekésztünk Müllerre. Jaj, már is megy. Na, hol eljánasz? És előjük Philipp Lahm! Mekkorát védett Szczesny! Ez nem is Szczesny? Biztos. Mindegy. Én azt hittem, hogy Szczesny. Mindegy. Ez van, ezt kell szeretni! És majdnem kapu közelbe jutottunk, de sajnos megállítottak. És megint Juan Bernat, aki jól beadta az előbb, most is azzal próbálkozik. De ami nem megy, azt ne erőltessük. Én mondom, és Totti, de Juan Bernat visszaér szépen. Schweinsteiger. Hopp. Gaetan jön, Bernattól elveszi. Ja nem, az izé volt, Götze, mi? Na mindegy. Igen, Götze. És Götze. Philipp Lahm, rámegy. És megnyertük! Megnyertük sikeresen ezt a meccset. Hát, ennyi lett volna ez a videó.
remélem, többet is nézni fogtok engem. Mindegy, pisztácia, sziasztok, bazd meg.